Erős vár a mi Istenünk, szeretettel köszöntöm a gyülekezetet advent 4. vasárnapján. Meggyújtjuk az adventi koszorú mind a 4 gyertyáját, hogy hirdessük az idő közel, Krisztus születésének ünnepe. Már ott van látható távolságban előttünk. Ez a várakozás még azonban indítson bennünket az ünnep előkészületeinek lelkiségére, amelyben ráhangolódunk Krisztus szeretéteinek az ünnepére. Megkérem Solymár Borókát, hogy jöjjön ide, és akkor a oltárról vett fénnyel gyújtsa meg az adventi koszorú gyertyáit. Köszönjük szépen! Reménység szerint otthonainkban is meg tudjuk gyújtani a gyertyákat, hogy így is éreztessük a közös ünnepünket. Énekeljünk is együtt, otthon azért lehet énekelni. A 137. énekünk első és második énekversével készüljünk Isten tiszteletünkre. Gyásznak vége lesz,
Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Készítsétek az Úrnak útját, egyengessétek ösvényeit. Szolgáljatok az Úrnak örömmel, járuljatok színe elé újjongással, mert jó az Úr, örökké tart az ő kegyelme, és nemzedékről nemzedékre az ő hűsége. Készítsétek az Úrnak útját, egyengessétek ösvényeit. Imádkozzunk! Örökkévaló Istenünk, hálát adunk neked, hogy megengedett, hogy a te utadat készíthessük, a te ösvényeidet egyengethessük. Add, hogy ebben a feladatban és hivatásban mindenki megtalálja a maga szerepét. Kinek a maga módján, imádsággal, küldetéssel, cselekvő szeretettel, megbocsátó irgalommal, meghallgató kegyelemmel, vagy bátorító indítással legyen feladata Isten útjának a készítésében, Isten ösvényének az egyengetésében. Add, Urunk, hogy adventi készülődésünkben is higgyük és valljuk a te érkezésed valódi csoda, mint ahogy Krisztus születése csoda volt, de a te mennyei eljöveteled is csoda lesz számunkra, hiszen dicsőséged minden emberi értelmet meghalad. Add, Urunk, hogy ez a dicsőség most is töltse be szívünket és lelkünket, meghaladja emberi értelmünket, és őrizze meg a mi szívünket, a mi Urunk Jézus Krisztus dicsőségében. Amen. Testvéreim, hirdetem ti néktek bűneitek bocsánatát, hogy oldozva legyen a földön és a mennyben, Krisztus megbocsátó szeretetébe kapaszkodva. Ezért éljétek meg a Szentírás üzenetét, hogy Isten megkönyörült rajtunk, és Jézus Krisztust azért küldte a világba, hogy a bűnösöket megmentse. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Hallgassa meg a gyülekezet a mai vasárnap, advent 4. vasárnapjának oltár előtti felolvasásra rendelt evangéliumi igéjét, úgy, amint azt megírva találjuk János apostol első evangéliumának első fejezetében, a 19. verstől tartó részt a következőképpen. Ez keresztelő János bizonyságtétele, amikor a zsidók papokat és lévitákat küldtek hozzá Jeruzsálemből, hogy megkérdezzék tőle, ki vagy te. Akkor vallott és nem tagadott, ezt vallotta: én nem a Krisztus vagyok. Erre megkérdezték tőle: hát akkor Illés vagy te? Kijelentette: nem az vagyok. Próféta vagy te? Így válaszolt: nem. Ezt mondták tehát: ki vagy, hogy választ adhassunk megbízóinknak, mit mondhatsz magadról? Erre ő így felelt: én kiáltó hang vagyok a pusztában, készítsetek egyenes utat az Úrnak, ahogyan Ézsaiás próféta megmondta. A küldöttek között voltak farizeusok is, és ezek tovább kérdezték őt: miért keresztelsz tehát, ha nem te vagy a Krisztus, sem Illés, sem pedig a próféta? János így válaszolt nekik: én vízzel keresztellek, de közöttetek áll az, akit ti nem ismertek, aki utánam jön, és akinek sarúja szíját megoldani sem vagyok méltó. Ez Betániában történt, a Jordánon túl, ahol János keresztelt. Másnap János látta Jézust, amint jön felé, és így szólt: íme az Isten báránya, aki hordozza a világ bűnét. Boldogok, akik hallgatják és megtartják Isten igéjét. Isten igéjét hitvalló szeretettel tartsuk meg. Készülve az ige hirdetésre énekeljük a 145. énekünk első és második énekversét.
megváltotta, mint ígérte régen, nagy kegyelmében. A szent proféták elejétől fogva az Úr Jézusról szóltak elmélkodva. Bölcsek királyok szegények őt várták, látni kívánták. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és a mi Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg a gyülekezet a mai vasárnap igehirdetési alapigéjét, ugye, mint azt megírva találjuk a Jelenések könyvében, a 22. fejezetben, az első 9 versben tartó részt a következőképpen. Azután megmutatta nekem az angyal az élet vizének folyóját, amely ragyogó, mint a kristály, és az Isten és a bárány trónusából ered. A város főútjának közepén, a folyó két ága között van az élet fája, amely 12-szer hoz termést. Minden egyes hónapban megadja termését, és a fa levelei a népek gyógyítására szolgálnak. Nem lesz többé átok a városon, hanem az Isten és a bárány trónusa lesz benne. Szolgái imádják őt, és látni fogják az ő arcát, és az ő neve lesz a homlokukon. Éjszaka sem lesz többé, és nem lesz szükségük lámpásra, sem napvilágra, mert az Úr Isten fénylik fölöttük, és uralkodnak örökkön örökké. És ezt mondta nekem: ezek az igék megbízhatók és igazak, mert az Úr a próféták lelkének Istene küldte el angyalát, hogy közölje szolgáival mindezt, aminek hamarosan meg kell történnie. És íme, eljövök hamar, boldog, aki megtartja e könyv prófétai igéit. Én, János, hallottam és láttam ezeket, és amikor hallottam és láttam, leborultam az angyal lába előtt, hogy imádjam őt, aki megmutatta nekem ezeket. De ő így szólt hozzám: vigyázz, ne tedd, mert szolgatársad vagyok neked és testvéreidnek, a prófétáknak és azoknak, akik megtartják e könyv igéit, az Istent imádd. Amen. Kedves gyülekezet, kedves teológus társam volt Andorka Eszter, egy vidám, élettel teli teológus, aki a teológia befejezése után teológiai tanulmányokat folytatott, doktorált. A teológián belül a liberális teológia irányzatához tartozott, és mindig kereste, kutatta, hogy milyen értelemszerű, racionális választ kaphat az ember a hit kérdésére, miként ragadhatja meg a társadalmi kihívásokat a hit segítségével. Racionális, liberális teológiai álláspontja nagyon következetes volt, kiállt az elesettek mellett, a mozgáskorlátozottak mellett, kiállt az árvák mellett. Mégis azonban, amikor egy teológiai önképző körön, amikor úgy valahogy elkezdtünk beszélni egy könyvről, hogy mire jó a Kereszténység című könyv kapcsán, szintén úgy próbáltuk szavakba foglalni azt, hogy milyen lehet az Isten
távoli világa, az Isten mennyei világa, akkor ez a liberális teológus nő nagyon személyesen azt mondta, én nemrégiben veszítettem el édesapámat, és valahogy úgy képzelem az ő jelen valóságát, hogy ott ül egy felhő tetején, és a mennyei Jeruzsálemben egy felhőről letekintve nem csak az Isten dicsőségét látja, nem csak a mennyei várost, hanem talán bennünket is, embereket is, és biztat bennünket, hogy álljunk helyt önmagunkért. Egy teológus, aki teológiai hitvallásában nagyon is evilági módon gondolkodik, nagyon is racionálisan, semmi mítosz, semmi kép, semmi vízió, de amikor személyes családi tapasztalásában szeretné elhelyezni a hitet, akkor nagyon is jól esik számára azt a képet megragadni, amelyet talán János is elénk tár a Jelenések könyvében, amikor belepillantunk a mennyei adventbe, amikor azt láthatjuk, hogy igen, az Éden kertjétől elindulva megérkezünk a világ történelem talán távlatába, és ott egy mennyei város képében ott van egy dicsőséges város, ahol minden szép és tiszta, ahol minden biztonságban van, ahol ugyan van egy trónus, aki uralkodik mindenek felett, de ebből a trónusból kiáradó folyó, utcák, élet, fa, mind arról szól, hogy minden tökéletes. Igen, a mennyei adventbe pillanthatunk bele ezen a mai vasárnapon, amelyben nem csupán a karácsonyi előkészület dekorációit láthatjuk, hanem a mennyei proféciát hallhatjuk az Isten teljességéről. Ennek a világnak a mécsesei már itt pisloghatnak a földön, de teljes világosságát csak Isten országában láthatjuk meg. Mennyei vízióban ott van mindaz, amit itt hitvallásként vagy útkeresésként csak kapizsgálunk. A mennyei vízióban ott van igen a város biztonsága és szépsége, a folyó éltető tápláléka és a felfrissülést adó lendülete, a fa gyümölcse és egészsége, a mindenek uralma fölött megtapasztalható krisztusi dicsőség. Képek, amelyeket mi teológiai hitvallásunkban, vagy éppen személyes tapasztalásunkban talán nehezebben ragadunk meg, de valahol mindig és mindenben mégis ezekre vágyunk. Biztonság, szépség, táplálék, felfrissülés, egészség. Igen, az ember vágya ott van ezekben a képekben. Nagyon szeretem Chagall festményeit. A festményeken, ahogy ábrázolja a bibliai hősöket, akik esendő emberekként néha gyengék voltak, néha árulók voltak, de esendőségükben is képesek voltak a határtalan bátorságra és a határtalan szeretetre. Ezekben a képekben, amikor megjelenik az ember egy nagy alakkal, egy nagy arccal, egy nagy tekintettel, egy nagy félelemmel, körbe van véve nagyon sokszor angyali vonalakkal. A képeken mindig megjelenik az angyal íve, vonulata, amely mint egy közvetítőként a mennyei világot és a földi világot valahogy összeköti. És ez az advent 4. vasárnap is bennünket egy kicsit valahogy már az angyal világba vezet. Hiszen János is, amikor látja a vízióban ezt a látomást a mennyei Jeruzsálemről, a távlatról, hogy mi vár ránk, akkor ezt a látomást, ezt a víziót egy angyal közvetíti neki. Egy angyal láttatja, és egy angyal mondja el. Angyalok jelennek meg a karácsonyi történet előszobájában is. Mária egy angyali hírnöktől kap értesítést, hogy ne féljen, ami vele történik, ami benne történik, az a Szentlélek munkálkodásának a csodája. Angyalok jelennek meg, amikor Mária és Erzsébet, azt lehet mondani, hogy egy babamama kör segítségével bátorítják egymást a várandóság idejében, hogy bízzanak a jövőben, a gyermeki várás örömében.
angyal bátorítja Józsefet is, aki szintén ott áll férfi emberként a nagy dilemma, a nagy kérdés előtt, mi történjék a jövőben. Az angyal egyszer csak megszólítja az esendő embert, lépjen túl a határán, a szeretet és a bátorság határtalansága indítsa el őt arra, hogy vegye magához Máriát. Ami történni fog, az az Isten tervében ott van. És csodálatos, ha mi is valahogy észrevesszük ezeket a küldötteket, ezeket a hírnököket, hogy ott vannak, ott lehetnek a mi életünkben. Mint ahogy Keresztelő János is önmagát egy ilyen küldöttnek, hírnöknek tekinti. Nagyon határozottan mondja, én nem Krisztus vagyok, én nem Illés vagyok, én nem a próféta vagyok. Én egy mai szóval élve, egy akkori bibliai szóval élve, egy útkészítő vagyok, hiszen a Bibliában azt olvasom Ézsaiás prófétától, hogy az Isten elküldi majd az ő követét, aki egyengeti az utat, aki az ösvényt valahogy olyan biztonságossá teszi, ha egy kicsit mélyedés van benne, akkor ott föltölti, ha valami türemkedés van, valami nagy akadály van előttünk, azt lebontja, és így egyenessé válik az ember számára az Istenhez vezető út. Azt mondja Keresztelő János, én talán ez az ember vagyok, ez a küldött vagyok, aki egyengetem az utat. Igen, mi is mondhatjuk, hogy ez a Keresztelő Jánosi küldetés ott lehet előttünk, lehetünk útkészítők nagyon sokak számára. Szavainkkal, gondolatainkkal, lelkesedésünkkel, bátorságunkkal megtehetjük azt, hogy az Isten hírnökei leszünk, az Isten küldöttei leszünk, ha nem is angyalok, hanem esendő, áruló vagy éppen félénk emberek, de mégis az Isten szolgáivá válhatunk, az Isten küldötteivé válunk. Milyen jó lenne megtapasztalni ezt a hivatást, ezt a küldetést, milyen jó lenne látni, hogy ezt nem önmagunktól kapjuk, ezt nem valakinek megfizetjük, hogy ajándékozza nekünk, hanem ez a hivatás, ez a küldetés, ez a lelkesedés, ez az elköteleződés, ez a feladatvállalás az Isten ajándéka angyalainak és választottainak, embereinek. Igen, Isten országa, mint a küldöttek láncolata, Keresztelő Jánostól kezdve a mennyei látomás angyalain át, egy jó baráton keresztül, vagy éppen a szomszéden át, mind-mind útkészítők lehetnek, akik a prófétai értelemben az Isten eljövetelének az útját készítik. Hogy az Isten eljövetele az egyenes legyen az ember előtt. És ebben a látomásban mi is észrevehetjük, hogy ott van a mi emberi útunk, hogy mi van körülöttünk, mi történik velünk. És erre nem csak tudományos módon lehet választ adni, nem csak politikai vagy gazdasági elemzők vélhetik maguknak, hogy megválaszolják, hogy mi van, mi történik velünk, nem csak a lélektran prédikátorai vagy trénerek hirdethetik, hogy ember, képezd magad, és vedd észre, hogy mire vagy képes, hanem mi van, mi történik velünk, mi történik körülöttünk és bennünk, az Isten munkálkodásának a csodája lehet. Amikor az Isten alászáll, és mint egy galamb leereszkedik a mennyből, és az ő áldása megnyugszik, nem csak Krisztuson, és elindítja Jézus megváltói működésében, hanem hisszük és valljuk, hogy az az isteni alászálló szeretet megnyugodhat rajtunk, bennünk és közöttünk is az Isten kegyelme által, és bennünket indít küldetésre és hivatásra, szorgalomra és jó indulatra, kezdeményezőkészségre és lelkesedésre, elköteleződésre és útkészítésre. Isten angyalai, Isten útkészítői azonban nagyon sokszor elvétik az irányt, és ez nagyon fontos figyelmeztetés ebben a rövid ige szakaszban is. Még János is, akiről azt mondhatnánk, hogy a legtökéletesebb jézusi apostol, nem árulja el Jézust,
Ott van még a nagy félelemben a kereszt alatt is az egyetlen tanítványként, aki nem ijed meg, nem abban reménykedik, hogy majd, ha elbújok, ha kibekkelem ezt az időt, amíg üldözik Jézust és a követőit, akkor valahogy majd újra előre lépek, hanem egyedüliként ott van Krisztus keresztje mellett, és vállalva, hogy én itt vagyok Jézus melletti. Ez a János is, aki valószínű az evangélium hirdetésében is érdemeket szerez, hiszen az a kis közösség, az a szeretett közösség, ahogy János köré fölépül és kialakul, a bibliai tanúságtétel szerint egy nagyon élő, aktív, szeretetben élő közösség volt. Ez a János is, amikor látja ezt a látomást, és valahogy ott lelkesedik, hogy milyen jó az Isten víziójában élni, akkor leborul az angyal előtt. Leborul a küldött előtt, leborul a hírnök előtt, hogy küldött hírnök, milyen csodálatos, te vagy mindenek tudója, mindenek közvetítője. És az angyal figyelmezteti, ne borulj le előttem, nem vagyok nagyobb nálad, szolgatársad vagyok. Imádni egyedül csak az Istent szabad. Ez a kép is talán elgondolkodtat bennünket. Még a legjobbak is elvétik az irányt. Mindannyian sokszor hibázunk, de az Isten újra és újra figyelmeztet. Hírnökeivel, profétáival, küldötteivel, az Isten embereivel, hogy imádni egyedül az Istent szabad. Nagyon jól tudjuk, az első karácsonyi imádatban ott van a 3 királyok imádata. A napkeleti bölcsek, akik jöttek és hozták az ajándékaikat, aranyat, tömjént és mirhát. És mi is úgy gondoljuk, hogy milyen jó lenne, ha ezek az ajándékok ott lennének előttünk. Gazdagság, egészség, hosszú élet, amelyeket mi is nagyon sokszor kérünk és kívánunk. De észrevesszük-e, hogy az igazi imádatban nem az a fontos, hogy mit adnak a 3 királyok, a napkeleti bölcsek, mit ad az ember, nem az a fontos, hogy mit ad Krisztus. És Krisztus az ő jövetelében, az ő mennyei távlatában bűnbocsánatot, életet és üdvösséget ad. Ez az ő 3 ajándéka az ember számára, amely bennünket is arra indíthat, arra hívhat, hogy ezért a legnagyobbat imádjuk, az Isten szeretetét, az Isten küldetését. Személyes víziónkban, teológiai látásmódunkban nagyon sokszor ott van a mi kétségünk, a mi kérdésünk, de az Isten üzenetében, az Isten áldásában ott van az ő kegyelme. Ez a kegyelem őrizze meg karácsonyi előkészületeinket, számvetésünket, a karácsony előtti utolsó napok kegyelmét és áldását. Amen. Imádkozzunk. Urunk Istenünk, add, hogy most otthonainkban is érezzük, hogy mennyei proféciák által, a történelem tanúságtétele által, igehirdetők és tanítók, imádkozó nagyszülők és Krisztusban megerősödött barátok által a mi életünk is részesülhet az Isten kegyelmében, az Isten üzenetében. Add, Urunk, hogy otthonainkban is érezzük, hogy ez a kegyelem és ez az üzenet ünneppé teheti a hétköznapunkat is. Mert nem csak abban reménykedhetünk, hogy Krisztus születésével megérkezik hozzánk a kegyelem és az üdvösség, hanem abban is reménykedhetünk Krisztus második eljövetelével, a mennyei karácsonyi ünneppel teljessé válhat az Isten dicsősége, az Isten áldása. Amen. Jézus, a te beszéded teremjen jó gyümölcsöket, szent égéd és szent lelked
Hirdetem a gyülekezetnek, hogy ilyenkor advent 4. vasárnapján hagyományosan a gyermekek karácsonyi műsorát hallgathatjuk meg. Most ez az idén elmaradt, de az online térben megvalósult. A hittanosaink egy online karácsonyi Ki mit tud keretében találkoztak egymással, és sok örömteli karácsonyi előadást, alkotást hallgathattunk, meg láthattunk. Köszönöm a hitoktatóknak az egész éves munkáját, köszönöm a hittanosoknak kitartó bölcsességét, a szülők támogatását. Reméljük, hogy a jövőben lehetőség lesz majd, hogy személyesen is hallhassuk és láthassuk gyermekeinket itt a templomban, műsorokkal, előadásokkal, imádságokkal. Hirdetem, hogy elkészült a templom karácsonyfája is. Köszönöm a Deák Pődör család segítségét, Deák Lilla segítségével és csapata segítségével feldíszítették a karácsonyfát. Köszönjük Kornides Beának, hogy ajándékozta a templomnak a karácsonyfát. Isten áldja meg szépségében is az ünnepet, hogy mindannyiunk egy kicsit szebbé tudja tenni, láthatóságában is Krisztus szeretetének az ünnepét. Ebben legyünk mindannyian előzékenyek. Hirdetem nagy örömmel, külön szeretettel, hogy ma délután, szintén az online térben az Újpesti Evangélikus Énekkar megtartja koncertjét, előadását. Lev Tolsztoj Pánov Apó című karácsonyi mesejátékát adják elő színpadi formában, illetve énekkari formában. Mindenki figyelmébe ajánlom, hogy kövesse élőbe délután 4 órától az énekkarnak, vagy az énekkar YouTube csatornáján, vagy Facebook csatornáján ezt a koncertet. Köszönjük a koncert szervezésében dr. Györgyi Piroska segítségét, aki szervezte, vezette ezt az előadást, és mindazoknak, akik részt vettek szereplésükkel a koncerten. Hirdetem, hogy ma este 7 órától szintén a gyülekezet Facebook oldalán adventi gyertyagyújtás lesz. Köszönjük Perlaki Orsolya szavalatát, aminek a segítségével kis meghitt percben kapcsolódhatunk be a közös gyertyagyújtásba. Hirdetem megkülönböztetett figyelemmel, hogy a karácsonyi ünnepkörben megpróbálunk lehetőséget adni a templomunkban is a személyes jelenlétre. December 24-én 4 órától, 25-től 10 órától hirdetünk istentiszteletet. Azonban szeretném fölhívni a figyelmét a kedves testvéreknek, hogy 65 év felett a járványügyi szabályzók szerint nem ajánljuk a testvéreknek a személyes találkozást. Kérjük, hogy regisztráljanak az istentisztelet előtt, és mindenképpen figyelünk arra, hogy betartsuk a járványügyi szabályzatokat, de aki úgy gondolja, hogy mégis el szeretne jönni és ünnepelni karácsony alkalmából, akkor kinyitjuk a templomokat. Körülbelül olyan 50 fő tartózkodhat a templomunkban biztonságosan a járványügyi szabályokat betartva. Így azokat is megértjük, akik végül is úgy döntenek, hogy bár minden évben jártak és jönnek ünnepi alkalmakra, de most mégis otthon maradnak. Számukra természetesen élőben közvetíteni fogjuk gyülekezetünk Facebook csatornáján az istentiszteletet, illetve most már gyülekezetünk YouTube csatornáján is nem élőben, de egy órás késéssel megtekinthetőek az istentiszteleti alkalmak. December 26-án, karácsony második napján arra kérjük a testvéreket, hogy az Evangélikus Egyház teletemplom istentiszteletét hallgassák. Itt a templomunkban, illetve az online térben december 27-én vasárnap fogunk istentiszteletet tartani, illetve január 1-én 10 órakor. Ezeket az istentiszteleti alkalmakat elhelyezzük majd a gyülekezetünk internetes hirdetőfelületein. Szeretnék köszönetet mondani mindenkinek az adakozásért, hogy perselypénzzel, egyházfenntartói járulékkal
adománnyal támogatják gyülekezetünket. A perselypénz.hu oldalon ezt megtehetik a jövőben is. Köszönjük a testvérek adakozását. Az iratterjesztés most a lelkészi hivatalban működik. Ha valaki igényelne evangélikus útmutatót, naptárt vagy gyülekezetünk körlevelét, az a lelkészi hivatalban bármikor megteheti. Most a záró oltári szolgálatra készülve, az imádság szolgálatára készülve énekeljük a megkezdett 145. énekünk 3. versét. Isten békessége, amely minden emberi értelmet meghalad, őrizze meg a mi szívünket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Kik a halálnak árnyékában járunk, Te vagy, ó Jézus, tündöklő világon, békesség útján, míg a mennybe érünk, légy a vezér. Imádkozzunk! Úr Jézus Krisztus, a Te eljöveteled ígérete arra indít bennünket, hogy megemlékezzünk előtted az egész világról, amelyben élünk. Megemlékezünk a világ teremtettségéről, amelyet Te alkottál és formáltál a kezdetektől fogva. Add, hogy a teremtettségben kapott feladatainkat, felelősségünket hűen tudjuk betölteni. Adj nekünk felelősséget a teremtett világ megőrzésére, ápolására. Adj nekünk felelősséget, hogy tovább tudjuk adni nemzedékről nemzedékre mindazt, amit mi is kaptunk a teremtettségben. Megemlékezünk arról a világról, amelyet Te alkottál, és amelyben megalkottad az ember közösségét, hiszen népedet életre hívtad a szövetségkötés által. Szövetséget kötöttél Noéval, Ábrahámmal, a törvényben Mózes népével, de leginkább szövetséget kötöttél velünk, mindannyiunkkal, Krisztus áldozatában. Add, Urunk, hogy érezzük, hogy ezek a szövetségkötések nem csupán teológiai fogalmak, hanem közösségi létünk alapelemei. Ebben érezhetjük azt, hogy Te kiválasztottál bennünket Isten szeretetében. Ebben érezhetjük azt, hogy Te közösségi életünk hitvallásaképpen üzenetet adtál arra, hogy miként tudjuk az életet védeni, őrizni, ápolni és továbbadni. Miként tudjuk saját és embertársunk életét megmenteni. Te Krisztus szövetségében tanúságot tettél a legnagyobbról, a legtöbbről, hogy Krisztusban van közösségünk, egyházunk, élete, bűnbocsánata és üdvössége. Add, Urunk, hogy ezek a nagy teológiai fogalmak mindennapi közösségi életünkben is útmutatást jelenthessenek. Így tudjunk egymás felé fordulni, figyelemmel és fegyelemmel, előzékenységgel és megbocsátással, irgalommal és szeretettel. Áld meg minden közösség életét, családok és munkahelyek közössége, lakóközösségek és nemzetek közössége,
add, hogy megtapasztalják a Krisztusból áradó megbékélés és elköteleződés útját. Urunk Istenünk, megemlékezünk az adventi várakozásban arról a világról, amelyben most élünk, és amelyben jelen van a félelem és a bizonytalanság, a búcsúzás és a gyász, hiszen a koronavírus járványának fenyegetettsége emberi családok életét teszi oly nehézzé, döntéseket tesz bennünk bátortalanná. Add, hogy megszabaduljunk a fenyegetettségtől. Áld meg a tudományos munkát, áld meg a gyógyító felelősségvállalást, áld meg a testvéri imádkozó közösséget, hogy együtt tudjuk hordozni egymást lélekben és szeretetben, és hogy ebben a nehéz járvánnyal teli időszakban is megtapasztaljuk a Te munkálkodásod áldását. Urunk, személyesen imádkozunk emberekért, akik ebben a járványban jelen vannak. Személyesen imádkozunk hozzátartozókért, akik szeretteiket hordozzák imádságban. Személyesen imádkozunk gyülekezetünk tagjaiért, akik más betegségben élik meg a kényszerűen lelassult időt, az útkeresést a kérdések közepette. Adj nekik gyógyulást és enyhülést. De Urunk, adventi várakozásunkban jelen van a reménység, az öröm és a hálaadás is, hiszen sok mindennel ajándékozol meg bennünket. Együtt tudjunk imádkozni azokkal is, akik hálateli szívvel álltak meg a Te oltalmad előtt, mert születésnapot ünnepelnek, mert gyógyulásért adnak hálát, mert közösségre találtak, mert új útra leltek. Add, hogy a megtapasztalt kegyelem hálaadással párosuljon emberi életünkben. Urunk, személyesen is eléd visszük most kérésünket, és mindenkinek otthonában is hallgass meg mindazt, amit személyesen maga fogalmaz meg imádságában. Hallgass meg imádságunkat, amikor Jézus nevében együtt így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Mindezek után vegyétek Isten áldását. Isten népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő orcáját te feléd, és adjon te néked vigasztaló békességet.
sötét. Adventi csendben téged várunk. Jöjj, Úrunk Jézus, maradj nálunk. Advent 4. vasárnapján is szeretettel köszöntöm a gyülekezetet a jelképes online templomajtóban. Mindenkinek a tekintetébe keresve a megbékélés evangéliumát hirdetem, hogy erős vár a mi Istenünk, Isten, a mi oltalmunk, Isten, a mi bizonyosságunk. Ezzel a reménységgel készüljünk a karácsonyi ünnepünkre ezekben a napokban. Isten áldása legyen mindnyájunkkal.